Itt vagyunk az Ötvös Parkban, ami egy nagyon nagy forgalmú tér, hiszen a Révai Gimnázium és a Kazinczy Gimnázium között van. Ez Győrnek az egyik legszebb tere, de Győrnek nagyon szép terei vannak, és az elmúlt 4 évben több teret is felújítottunk, ilyen a Kávária utcai tér, a Malomliget, megépítettük a Gerzsony és Panka játszóteret, ami egy legközkedveltebb játszótér Győrben, és emellett még a Kuopió parkot is nagyon szépen felújítottuk, és folytatjuk ezt a parkfelújítási programot. Például szobrokat helyeztünk el több parkba, és a Székely himnusz 100 éves évfordulójára elhelyeztünk egy szobrot a Simor János püspök terére, ami gyönyörű, és jövőre pedig fel fogjuk újítani ezt a teret, ami körülötte van. És emellett még megépítjük a régi Kresszparkként ismerik talán az emberek, ez a Erzsébet-liget, amit szintén nagyon-nagyon átgondoltan, a tervek már elkészültek rá. De ami nagyon fontos, hogy minden parkba kinevezünk egy parkgondnokot, amit régen parkőrnek hívtak, aki felügyeli a parknak a tisztaságát, a rendjét, és hogyha kell valamit karbantartani, akkor szól a karbantartóknak. Úgyhogy minden parknak lesz egy gondnoka, egy őre.